A Total Car erőmérő következő epizódjában ezt az egyes generációs Suzuki Swift GT-t szeretnénk bemutatni, és megmérni a teljesítményét. Nagyon érdekes sztoria van ennek az autónak, egy elsős gazdás autóról beszélünk, aminek még az eredeti számlája is egyenesen NSK-ból 16 000 márkáért rendelkezésre áll. Nagyon hosszú utat tett meg az autó, hogy ide került. Érdekes története van ezeknek az autóknak. A General Motors az M platformra készített kis autót, ami annak idején a Suzukinak a General Motorsban kölcsönösen oda-vissza résztulajdonuk volt. Ezt a típust nem csak Suzuki néven Európában, hanem a világ összes részén forgalmazták, nyilván beleértve Amerikát, beleértve akár Ausztráliát is, Holden Barina néven megtaláljuk ezt az autót. Nagyon nehéz is utána keresni ennek a gépnek. Tipikusan ez az autó egy 1.3-as, dupla vezérműtengelyes, 4-hengeres motorral rendelkezik. A Suzuki korában ez a hengerenkénti befecskendezés nagyon korai volt. Az első darabok között tartják számon a Suzukinál ezt a motorkonstrukciót. 1986-tól 88 második fél évéig, tehát nagyjából 2,5 évig gyártották ezt az autót, és pontosan ez a példány 1987. november 13-án került átadásra. Igazából én MK2-es Swiftet kerestem, és az eBay-en bukkantam rá, mint sima Suzuki Swiftként árulták. Hát így vicc kedvére elkezdtem licitálni, aztán hát rajtam maradt, mint szamáron a fül, amit nem bántam meg, mert igazából egy kuriózum szinte, mert teljesen rozsdamentes az autó. Az utolsó éveit csillaggarázsban töltötte, kb. Hólapáttal takarították. Ez meglátszik rajta, tehát kívülről viseletes, de úgy szerkezetileg hibátlan az autó. Csak honosítani kellett az autót, mert érvényes műszakia volt. És ezen kívül, ha jól látom, akkor itt a jelek alapján lehet, hogy teljesen eredeti vezérműszíjak, illetve fogalmaz. Valószínű, hogy ez a 61.900 km, amennyivel hozzám került az autó, az valós, mert a burkolat leszedésekor megdöbbentően tapasztaltam, hogy a gyári vezérműszíj volt az autón, meg a többi jel is arról árulkodik, hogy ebben az autóban nincs több, tehát váltógomb, kormány, minden, tehát ezen nem cseréltek semmit. Ez egy idős hölgyé volt, első tulajdonos. Hoztál nekünk még itt dokumentumokat, gyakorlatilag teljes körű a dokumentációja, és úgy látszik, hogy a szerviz előélete is megvolt. Valószínűleg az égszíjban is a kilométer nem is, de az évek már talán megvoltak. Hát az biztos, hogy megvolt benne. Ezzel az autóval Nobuhiro Tajima nagyon sokat versenyzett, ő a Suzuki Motorsportnak volt korábban a vezetője, 7-szeres Pikes Peak győztes. Adódna, hogy ezt az autót versenyzésre használjuk. Nagyon könnyű, 720 kg a tömege, 101 lóerő gyárilag a motorja, és hát nyilván elég fordulékony. Mik a terveid, versenyezni? Nem, szeretnél semmiképpen, ezt pont onnan szerettem volna megmenteni. Tehát az a célom, hogy ezt felújítsam és OT minősítést elérni. Tehát a jövőkor számára meghagyni, hogy ilyen volt, amikor még benzinnel mentek az autók. 101 lóerő a gyári adat. Habár kilométer sok nincs benne, de idő azért telt el már egy pici. Mit tippelsz? Hány lóerőt fog tudni az autó? Én nagyon presszimista leszek, 90 lóerő maximum. Nagyon sokat át, tehát ennek az autónak azért... Van magyar rendszám, a lából jöttetek, azért érezni lehet, hogy mozog az autó. Hát, maradjon 90. 90. Én azt gondolom, hogy a japánok abban az időben nagyon bizonyítani akartak. Én e fölé tippelnék, tehát inkább a 95 lóerő környékére, a fordulatszám szerintem azt hozni fogja, meglátjuk. Gyönyörű hangja volt az autónak, egészen 7450-ig pörgött le, kívülről nagyon nagy élmény volt ezt hallani.
A teljesítmény is a korának high-techjének azért megfelelő, hiszen ha jól emlékszem, ez pontosan 33 éves autó, és a típuskódja is A33, tehát minden egy nagyjából e körül van, és a teljesítmények hogyan néznek ki a görbén. Egy pici hullám van 4000 környékén, nem jelentős, de azért megfigyelhető ez a különbség. Valószínűleg ebből nem sokat vesz észre, aki a gázpedált nyomja. A teljesítmény az 6760-nál jelentkezik csúcsként, ami egy egész magas érték, és ahogy mondtuk is, 7450-ig kipörgethető az autó. Nyilván itt a hengerek töltése miatt nagyon magas teljesítmény érhető el. 92 lóerőt mértünk kerekítve, a te tipped 90 volt, az enyém 95. Hogyan látod most ezt a mérést? Nem nagyot tévedtem, igazából meg vagyok elégedve, a görbe szép. Ha a mai autók tudják ennyi idősen, akkor le a kalappa. Gratulálok az építéshez és az autóhoz. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. A Total Car erőmérő következő epizódjában ezt a japán belpiacos, tehát jobbkormányos 4. generációs Toyota Suprát 2 JZ GTE motorral fogjuk megmérni. Az autó jelenleg angol rendszámmal fut, honosítása folyamatban. Ha ti is kíváncsiak vagytok, hogy mennyi teljesítményt tud leadni egy enyhén módosított Toyota Supra, akkor iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára.